Talán előcsalogathatok pár fürjet vagy fácánt az egyedi madárhívó hangommal. Madarak, fűr, fácán! Gyertek elő, ellenkező nemű madár vagyok, és nagyon akarok párzani! Hallottad ezt? Beiktatjuk a lompost! Billy, öregem, ne marháskodj! Hiba volt ennyit várni, dagadék. Peter, bebiztosítottad a fegyvert? Ja, persze. Oké, mert éppen felé mutat a csöve. Meghúzzam a ravaszt, hogy bebizonyítsam? Nem, csak legyen bebiztosítva is ennyi. Na, látod, öregem? Mondtam én. És ilyen lett volna kibiztosítva. Egészen más, nem? Baszd meg, Peter, te mocskos állat, meglőttél! Jesszusom, Peter, ez volt életed legnagyobb hülyesége. Nem, az volt, amikor felbontottam egy náspángot. Náspáng. Lois, miért veszel ilyesmit? Akciós volt. Peter Griffin, te idióta vagy. Járni és rágózni se volnál képes egyszerre. Peter, gyere már, ne kelljen várnom. Épp csinálok valamit. Egyszerre csak egy megy. Te meg miért vagy itthon? Nem úgy volt, hogy Dylannel találkozol? Hát tudod, Stewie, gondolkoztam rajta, és már évek óta nem láttam. Az a helyzet, hogy elképzelni sem tudom, mi jó származna abból, ha találkoznék vele. És most filmhírek. Hollywood Kohóba látogat. Itt forgatják a Disney új sorozatát, a szülőgyötrőket, a tini nyomozók kalandjait. A felvétel helyszíne Rhode Island, és egyik szereplője a helyi tini és ír tahó Dylan Flanagan. Brian, te is hallottad? A fiatból tévésztár lesz. Brian? Na hát, a fiam Dylan egy sorozatban. Vicces, mire képes a sors, ugye? És tudod, mi a fura? Te színész lettél, én meg író. Mintha a sors tényleg azt akarná, hogy... Nem is tudom, szóval, hogy együtt dolgozzunk. Te munkát akarsz a sorozatnál? Hé, ne add a sors akaratát a számba, oké? Nem tudom, apa, én már évek óta nem találkoztunk. Igen, és milyen jól megismerhetnélek, ha minden nap együtt dolgoznánk. Talán beszélhetnék velük, megkérdezem, mit szólnának. Hát mit szólnának? Hiszen nem ez lenne a legőrültebb ötlet az iparban. Ha felnövök, egy karikába fogom dugni a fejemet a filmek előtt, és üvöltök. Rögtök még, pöcsök!